So I would like to share with you an exercise that is called Jescoatl. Can you say the word again? Jescoatl. Ez a neve a gyakorlatnak, amit fogunk That's csinálni. not that means the blood serpent. Oké, de a vér kígyó a neve. For the ancient Mexicans, all the medicine of the sixth world, of the sixth sun, is your blood. All the codexes for your healing are in your blood. So if you awake it again, you can make of it of your blood your own medicine. A mexikák számára a kódexek szerint minden gyógymód, minden, ami egészségessé tesz téged, az a vérben van. Tehát, hogyha a véreddel tudsz dolgozni, a véredet rendbe szeded, akkor egészségessé teszi az életedet. So this exercise, of course, to enter in an altered state of consciousness, there are many ways, but now we are going to induce it through breathing. Okay. Ezt a gyakorlatot egy más tudatállapotban kellene eredetileg elvégezni. Most úgy fogjuk csinálni, hogy ezeket a tudatállapotokat elérjük, arra különböző módok vannak. Most itt nyilván ennyien vagyunk, a legegyszerűbb módja ennek az egésznek az, hogyha a légzésen keresztül érjük el. So we will do, in the ancient Mexico everything was about mathematics, numbers and that. Az ősi mexikáknak minden a száma volt, a sacred számokat, hogy mondják? Szakrális számok, köszönöm, igen. So we will do breathings that it will be breathe in with your nose counting 7 and breathe out with your mouth counting 7. Úgy fogjuk csinálni, hogy amikor levegőt veszel, akkor 7-tel számolunk, és amikor kifújod a levegőt, akkor is 7-tel számolunk. Orron át, szájon. Igen, orron át be, és szájon ki. And of course, everyone can count in a different rhythm, so today I will be counting for all of us. So. No, nyilván mindenki a saját ritmusában számolna, és ezért ő fog számolni most nektek. And if you do one of those, it's a breathing, but if you do 7 of those, 7, 7, 7, it is one movement. Amikor egyet csinálsz, szóval itt veszel egy levegőt, és azt mondod, hogy 7, akkor az egy levegővételnek számít. De amikor 7 ilyen ki- és belégzést csinálunk egyszerre, és ritmusra, akkor az egy mozdulatnak számít. Like I told you, in the ancient Mexico, everything was said that it was done in 4 movements. Ugye emlékezzünk rá, hogy ő azt mondta, hogy az ősi mexikák mindent 4 mozdulatban csináltak. So, if we do 4 movements of that, we will reach 28, that is the mathematic of the moon. Hogyha ugye 4-szer mozdítjuk meg ezt a 7-es számot, ezt a 7-es csoportot, akkor 28-as számot kapunk, ami ugye a holdnak a száma. Ciklusa, köszönöm. And for us, the mathematic of the moon is that the one that takes you to ensoñación, dreaming while awake. Számukra a 28-as szám, meg a hold, az, aki képes eljutatni minket az ensoñación állapotába, ebbe az ébren álmodó állapotba. Megint csak ez egy ébren álmodó állapot, tehát nem egy alvó állapot, hanem ébren lévő állapot. And when we reach that state, we will begin dreaming that our blood became a serpent. Amikor ebben az állapotban leszünk, tehát amikor leszámoltuk ezt a levegőt, majd ő vezeti, ezt nem kell megérni. Akkor azt fogjuk álmodni, hogy a vérünk egy kígyóvá válik. That in dreams the serpent is the archetype of healing and of wisdom. Az ősi tudás szerint a kígyó az a gyógyításnak a jelképe, az archetipusa. And not only for the Mexicans, for all the cultures. És igazából except the Bible. Nem csak a mexikóiak számára, hanem az összes ősi kultúrában ez van benne. And then we will be taking that blood serpent to our liver. És utána elviszük ezt a vérkígyót a májunkba. To digest all the anger. Hogy megegyük az összes mérget benne. And heal the liver, of course. És gyógyítsuk a májat vele. To the kidneys to digest the fear and heal the kidneys. És utána elviszük a veségbe, hogy ott megemészze ez a kígyó a félelmeinket, és hogy egészségesé tegye a vesét. To the lungs to digest the sadness and to heal our lungs. Utána elviszük a tüdőkbe, hogy megemészze a szomorúságot, az elkeseredettségünket, és hogy egészségessé tegye a tüdőket. And then when it gets interesting is to take it to the heart.
És amikor nagyon izgalmasan válik ez az egész, akkor ez amikor a szívhez visszük a kígyót. Because dreaming that the blood circuit is in your heart, you will begin slowing the heart, slowing the heart, slowing the heart. Amikor oda visszük a kígyót a szívünkbe, akkor egy lassabb és lassabb és lassabb szívverést fogsz álmodni magadnak. And then I will be counting, I will be telling you, slow the heart, slow the heart, slow the heart, 1. Ő majd mondani, elkezd számolni, hogy lassítsátok a szívverést, lassítsátok a szívverést, lassítsad a szívedet, és elkezd számolni, hogy 1. And then 2 and 3 and that, like that. És utána tovább számol. The purpose of that, this is now a lesson, is to enter in what we call dream paralysis. Ugye ennek az egésznek a navalizmusban az értelme az, hogy az álmok paralízisébe fogunk belelépni. That is to enter like in the state like dreaming, but without losing consciousness. Hogy olyan állapotba tudjunk, olyan tudatossági állapotba tudjunk lenni, hogy minthogyha aludnánk, de nem veszítjük el a tudatosságunkat, tehát az ébrenléti tudatunkat. And first you will feel heavy, then you will feel stiff, and then your temperature will drop a little bit. Okay. Először egy kicsit ilyen elnehezülsz tőle, tehát mint hogy el akarnánk aludni, úgy. Utána mint hogyha annyira nehéz lenne minden, hogy nem tudsz mozogni, tehát ő azt mondta, hogy lemerevedsz, tehát azért nem fel tudnál állni, ha akarnál, de mint hogyha nem akarnál. És utána your temperature drop, yeah? Yeah. És utána pedig a test hőmérséklete fizikailag lecsökken. When we get to that state, we will command the reawakening of the sacred power of our blood to regenerate our body, to heal our body. Okay. Amikor ebbe az állapotba fogunk kerülni, amikor már lelassítottuk a szívünket, és ebben az állapotban vagyunk, akkor megparancsoljuk, utasítjuk a testünket arra, hogy egészségesebbé váljon. And after that, we will take the blood to the area that you need to heal. Okay. És utána majd te eldöntöd, hogy mi az, amit szeretnél gyógyítani, és arra a részre el tudod utasítani a kígyót. El tudod irányítani. Okay. So that is our exercise. It's a very basic one, but not the basic. They all the stage. I know. Now this is one of the basic ones. Oké, tehát ő azt mondja, hogy ez egy nagyon egyszerű gyakorlat. Egyébként ugye nyilván még egyszer mondom, az álmodás és az ébrenlét határán leszünk. And you can't sing it now. Oké, mindenki tud, ugye a 7-es, a 7. Rendben? Azért, hogy ne zavarodjunk össze, hogy hányszor mondta a 7-t, meg nem tudom. Úgy szoktuk csinálni Szerkióval, hogy a 7, azt én nem fordítom, jó? Tehát mindenki, amikor 7-t mond, akkor majd érzitek, hogy vagy belégzel, vagy ki. Tehát azt tudjátok követni, rendben van? Okay. Valaki bólogasson. Of course, I know that. Igazából, ha otthon csináltok, feküdni kéne. Vagy meg kényelmesebben. Okay. Oké, szóval a számokat nem fordítom. Csináljátok, és onnét folytatom. Okay, close your eyes. Csukjátok be szemeiteket. Take a deep breath. Vegyünk egy mély levegőt. And when you breathe out, és amikor kifújjátok, take out all the heavy energy. Fújjad ki az összes nehéz energiát. Take all the deep breath. Vegyünk egy másik mély levegőt. When you breathe out, és amikor kifújod, feel with the rhythm of the universe, the measure, the movement. Hangolodj rá az univerzumnak a mértékére és az értékeire. Take all the deep breath. Mély levegő, még egyszer. And when you breathe out, és amikor kifújod, tune with the energy of today. Hangolodj rá a mai napnak az energiájára. Take all the deep breath. Vegyél még egy levegőt. And when you breathe out, és amikor kifújod, tune with the moment, with the energy that you have every night before falling asleep. Hangolod rá arra a pillanatra, arra az energiára, ami az a pillanatban van, mielőtt még éppen elaludnál. What nowadays science calls hypnagogic, the state before falling asleep. Amit manapság úgy hívnak a tudományok, hogy hipnagogik állapota. And now we will start doing our sacred mathematic breathings to enter in ensoñación, dreaming while awake. Most elkezdjük a számolást és a belégzés és a kilégzését annak az állapotnak, hogy elérjük az ensoñación tudatállapotot.
We will breathe in counting 7 with our nose and breathe out counting 7 with the mouth. Héttel fogunk belélegezni az órunkon át, és 7-tel fogunk kilélegezni a szájunkon át. So every time that I say 7, breathe in with your nose. Every time I say 7, breathe out with your mouth. Minden egyes alkalom, amikor azt mondja, hogy 7, vegyél levegőt az orrodon át, és minden egyes alkalommal, amikor azt mondja, hogy 7, akkor fújjad ki a levegőt a szájadon át. First movement. Első mozdulat. 7. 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 First movement. Első mozdulat. Begin entering your inside in your cave. That for the ancient Mexicans was the unconscious. Kezdjél el besétálni a saját belsődbe, a saját barlangodba. Second movement. Második mozdulat. 7. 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 Second movement. Második mozdulat. Enter deeper and deeper in your inside, in your cave, in what is hidden. Lép egyre mélyebbre és mélyebbre saját magadban. Lép egyre és mélyebbre a belsődben, a barlangodban. In your unconscious. A tudatalattidban. To enter in insomniation, dreaming while awake. Lépj az insomniationba, ébren léti álomba. Third movement. Harmadik mozdulat. 7. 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 Third movement. Harmadik mozdulat. Enter deeper and deeper in your inside, in your cave. Menj mélyebbre és mélyebbre a belsődben, menj mélyebbre és mélyebbre a barlangodban. What is hidden inside of you? Minden, ami el van bújtatva benned. Unconscious instincts. Azok az ösztönök, amelyek tudattalanok. Fourth movement. 7. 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 Fourth movement. Negyedik mozdulat.
We have reached the sacred mathematic 28, the mathematic of Metzli, the moon. Elértük a matematikának a 28-as számát. Ez a holdnak a száma, Metzlinek a száma. The one that rules the dream. Annak a száma, aki az álmokat uralja. Now begin dreaming that your blood became a serpent. Elkezdjük azt álmodni, hogy a véred egy kígyóvá válik. See how this blood serpent is going all through your body, Figyeld meg, ahogy az egész testeden ez a kígyó átmegy. repairing, healing. Egészségesebbé válik, gyógyít téged. Just dream all your blood flow becomes a serpent. Csak álmodd azt, hogy az egész véred, minden, ahogy áramlik, az egy kígyóként, egy vérkígyóként áramlik. Now take the sacred power of your blood to your liver. Most vidd oda a kígyódat, a vérkígyódat vigyed a májadhoz. Dream that this serpent is in your liver Álmondd azt, hogy ez a kígyó bent van a májadban, and digest all the anger és megeszi mindazt a haragot, azt a mérget, ami ott van. and heal all your liver. És gyógyítja, egészségesebbé teszi a májadat. Digest all the anger of your liver. Megeszi mindazt a mérget, ami ott van a májadban. Free yourself of anger. Szabadítsad fel saját magad ezektől a mérgektől. Now take the sacred power of your blood to your stomach Vidd ezt a vérkígyót most a gyomrodba, and digest all the traumas of your past. és minden olyan traumát, ami a múltadban volt, emészed meg. The things that are difficult of your life, digest them. You came here to free yourself of that. Minden olyan problémát, minden olyan nehézséget, ami az életedben volt, azt megemészti ez a vérkígyó. Azért jöttél ide, hogy ezek mind eltűnjenek. Free yourself through the power of your blood. Szabadítsd fel magadat a saját véred erejével. Now take the sacred power of your blood to your kidneys. Vidd ezt a csodás erőt a vesédbe, And digest the fear. és emészed meg mindazokat a félelmeket, amik ott vannak a vesében. Get rid of all the fear of your life. Szabadulj meg mindattól a félelemtől, ami az életedben van. Now take the sacred power of your blood to your lungs. Most vidd ezt a kígyót, ezt az erőt a tüdődbe, And digest the sadness. Get rid of the sadness of your life. emészed meg, emészze a kígyó meg a szomorúságot. Mindazt a szomorúságot, amit az életedben tapasztaltál. Through the power of your blood. A vérednek az erejével. Now take the sacred power of your blood to your heart. Most vidd ezt az erőt, ezt a vérnek az erejét a szívedbe. We will start digesting the rush, the speed. És elkezdjük megemészteni a rohanást, a szaladgálást, To slow the heart. Just dream the serpent around your heart is slowing the heart. álmod azt, hogy a kígyó a szíved körül elkezdi lassítani azt a gyorsaságot, ami benne van. Egyre lassabb és lassabb lesz. Slow the heart more, Lassítsad és lassítsad. more, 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 more. One. 1. Allow yourself to enter in dream paralysis. Engedd meg magadnak, hogy az álmok paralízisába lépj. Dream while awake. Álmodj, ahogy a ébren vagy. Slow the heart with that serpent more. Lassítsad ezzel a kígyóval, ezzel a vérkígyóval a szívedet, egyre lassabbá és lassabbá tegyed. More, Lassabbá. more, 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 more. 2. 2.
feeling heavy. Egyre nehezebbnek fogod magadat érezni. Slow the heart more, Lassítsad tovább a szívedet, lassítsad a sebességet, lassítsad. more, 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 more. 3. Allow yourself to enter in dream paralysis to feel heavy. Engedd meg magadnak, hogy belépj ebbe a nehéz állapotba, az álom paralízisának az elnehezült állapotába. Slow the heart more, Lassíts tovább a szívedet. more, Még jobban. more, more, more. 4. 4. You will begin feeling stiff. Egyre ellazult, vagy elnehezültebb leszel. Allow it to happen, to enter in dream paralysis. Engedd meg magadnak, hogy az álmok paralízisába lépj. Slow it more, more, Tovább lassítsad a szíved. more, Még jobban. more, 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 more. 5. 5. Allow yourself to feel heavy and stiff. Engedd meg magadnak, hogy elnehezültnek érezzed magad. Egyre nehezebbnek, és egyre merevebbnek érzed magad. Slow it more, Lassítsad tovább a szíved. more, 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 more. 6. 6. Slow it more, more, Tovább lassítsad. more, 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 more. 7. 7. And a soft cold wind will be surrounding you. Your temperature starts to drop a little bit. You are entering dream paralysis. Lágy, hűs szellő fog körbevenni téged. Forogni fog körülötted. Engedd meg magadnak, hogy a testednek a hőmérséklete egyre hűvösebb és hűvösebb legyen. Slow it more, more, Lassítsad tovább a szíved. more, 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 more. 8. 8. Allow yourself to feel very stiff, the temperature to drop. Engedd meg magadnak, hogy nehezebbnek érezd magad, engedd meg magadnak, hogy kevésbé tud irányítani az izmaidat, hogy egyre merevebbek legyenek. Engedd meg magadnak, hogy a testednek a hőmérséklete szépen hűljön, és egyre tovább és tovább hűljön. Slow it more, Még jobban lassítsad a szíved. more, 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 more. 9. 9. Entering a deep, deep state. Don't break the paralysis. Slow it more, more, Lassítsuk tovább. more, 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 more. 10. 10. Slow it more, Egyre tovább lassítsuk. Ne töld meg a paralízist. Ne töld meg azt, hogy mozdulatokat raksz ebbe bele. more, Próbáljátok meg tartani a paralízist. more, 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 more. 11. 11. Slow it more, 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 more. 12. 12. And now begin dreaming of your ancestors, the ones that you knew and some that you didn't know. Kezdjél álmodni azokkal az ősökkel, akiket nem ismertél, akikről tudod, hogy vannak, de nem ismerted őket. Dream how they allow the reawakening of the sacred power of your blood. Álmod azt, ahogyan ők megengedik neked, hogy felébreszt az ősi erőt a véredben. So you will feel that power in your body. Your blood is awakening. The ancestral wisdom is reawakening. Érzed a testedben, ahogy ez az erő megemelkedik, ahogy ez az erő egyre inkább jelen való lesz benne. Érzed a véredben ezt az erőt. And now your blood becomes your own medicine. És a saját véred a saját egészségedé válik, a saját gyógyszeredé válik.
with all the wisdom of your ancestors. Az összes tudása az őseidnek benne van. And now take that power of that blood to the area that you need to heal more. Vidd oda ezt az erőt, a vérennek az erejét, ahol szeretnél gyógyítani, aminek egészségessé kellene válni az életedben. With all the wisdom of your ancestors, your own blood is healing that area. Stay there, just dream the serpent there healing. Az őseid összes tudása, az összes ereje ott van ezen a vérkígyón keresztül. Hagyd, hogy ott maradjon, hagyd, hogy járjon körbe, és tegye azt, amit neki tenni kell, az, hogy egészségesebbé, egyre egészségesebbé váljon. And now, take that blood serpent to your coccyx. Vidd ezt a vérkígyót a farokcsonthoz. And begin there just healing your ancestors. Digest all the ancestral patterns that you are repeating and your family is repeating. És kezd gyógyítani az őseidnek a problémáit. Minden olyan problémát, ami az ősödnek és a vérvonaladnak az életében volt. Minden olyan problémát, ami ismétlődik a családban. Now, take the energy of that serpent to your forehead. Vidd az erejét ennek a kígyónak a homlokodba. And just ask for the transition for the fifth to the sixth sun to be soft for you, full of knowledge. És kérd azt, hogy ez a változási időszaka az 5. naptól a 6. napig számodra lágy legyen, kellemes. És kérd azt a tudást, ami ehhez segítséget ad. And to awake the abilities of your ancestors of ensoñación, of lucid dreaming. Kérd azt, hogy az őseidnek a tudása, a lucid, az éber, a tudatos álmodásról előjöjjön benned. And to learn how to be a seer in water or in obsidian mirror. Kérd azt, hogy megtudd és megtanuld azt, hogy hogyan lehet a vízben és a tükörben a sast látni, a magasan szárnyaló sast. Ometeot. Ometeoton. That for us means the two energies. That is a kind of amen. Számunkra ez azt jelenti, hogy a két energia egyesüljön. Ezt mondjátok majd utána, ha mondja. Now, with all that energy that we have achieved, with all that healing in our blood, we will begin breaking the paralysis, begin moving softly the fingers of your hands. Most, mindezzel az erővel, amit most generáltunk a testünkben, az őseink erejével, elkezdjük megtörni ezt a paralízist nagyon lassan. Először az ujjaitokat, a lábujjakat kezdjétek el mozdítani. Nagyon-nagyon lassan. Your temperature will rise. Ahogy mozgatod az ujjaidat, egyre magasabb lesz a testnek a hőmérséklete. Begin moving a little bit, stretching to lose the stiffness. Jó, és utána kezdjetek el nyújtózkodni egy kicsit, hogy ezt az elgernyedtséget fel tudjátok oldani. And begin waking up. Kezdjünk befelékelni. And come back when you feel ready. És amikor úgy érzitek, hogy rendben, készen álltok rá, hogy gyertek vissza a valóságba.